Ilyen vagy ehhez hasonló gyakorlatokat is végre lehet hajtani az új kondipark eszközein. Ehhez persze sok gyakorlásra és nem mellékesen komoly erőnlétre van szükség. A Nyíregyházán pénteken átadott 4 új kondiparkban mindenki megtalálhatja a neki megfelelő eszközt, amivel erősítheti a testét. Ez a gép csak egy azok közül, amelyet bárki kipróbálhat és nyugodt szívvel használhat. Szándékosan úgy alakították ki, hogy akár idősebbek is kipróbálhatják ezeket az eszközöket, viszont van a parknak egy másik oldala, egy másik része, néhány méterre mindössze, amit kimondottan gyerekeknek fejlesztettek ki. A parkok létrehozása 22 millió forintba került, ezt a város saját erőből finanszírozta. A beruházás része annak a folyamatnak, melynek keretében megépült egy kondipark a stadionban, átadtak egy strandröplabdapályát, és elindult az ingyenes közösségi zumba is. És az is egy szempont, hogy ne csak a kisgyerekeknek legyen játszóterük, hanem legyen a fiataloknak, idősebbeknek is, és én személy szerint azt is remélem, hogy az a sok garázdaság, ami idén nyáron is volt a városban, jellemzően játszótereken, parkokban, azok vissza fognak esni, hiszen a fiatalok majd itt próbálgatják az erejüket. Kondipark épült a Józsavárosban, Örökösföldön, a Sarkantyú utcán és a Malomkertben is. Parkonként összesen 15 eszközt helyeztek ki, melyek a legmodernebbek, és úgy alakították ki őket, hogy minden izomcsoportot megmozgassanak. A piacon található legkomolyabb és legstrapabíróbb eszközöket vásároltuk meg. Ennek azért is van nagy jelentősége, mert a rongálási kárt próbáltuk minimalizálni, így a fenntartási költségeket is. Tehát lehet, hogy egy picit, ha most azt mondjuk, hogy drágábbak az eszközök, viszont hosszú távon fenntartásban busáson, tehát sokszorosan megtérülnek. A kondiparkok a játszóterek közelében épültek fel, ezzel egyrészt a gyermekek játszóhelyét akarják tehermentesíteni, másrészt igazi közösségi területté szeretnék alakítani a parkokat, ahol a gyerekek és a felnőttek egyaránt mozoghatnak.